Sziasztok! Hát az előző videóban egy kihalóban lévő dologról beszéltünk, ez pedig a profizmus, illetve a szakmáknak a becsülete, vagy a szakmáknak a becsülete, ez a legjobb szó rá. Hát most egy még inkább kihalóban lévő dologról gondoltam, hogy beszélünk. Sőt, hát én már szinte mondanám, hogy ki is halt, mert komolyan mondom, nem nagyon hallok már emberről, vagy nem nagyon látom így a kommunikációban azt, hogy bárki is úgy kommunikálna, hogy ezek mentén él, vagy hogy ezek részt vesznek az ő életében. Ezek pedig az elvek. Itt vannak olyan dolgok, amikhez akkor is tartod magad, hogyha nem is tudom, a pokolban vagy, akkor is azt mondod, hogy már pedig ebből te nem engedsz, te akkor is így éled az életedet, meg vannak dolgok a fejedben, amik úgy gondolod, hogy bármi is történjék, azoknak úgy kell lennie, és kész. Hát ez egy kicsit úgy hangzik, mint hogyha ilyen nagyon begyepesedett, meg ilyen szemellenzős gondolkodás lenne, pedig higgyétek el, hogy nem az. Attól függ persze, hogy mik ezek az elvek. Nem az. Úgy tűnhet, igen, mint hogyha az ilyen ember ez nem tudna rugalmasan gondolkodni, nem lenne elég nyitott. Na most ez nem így van. Ez nem így van. Igen, fura ezt elmagyarázni annak, aki nem tudja, és higgyétek el, nagyon sokan nem tudják. Nagyon sokan nem is ismerik a szót. Tehát jó, lehet, hogy hallották már valahol, de keresztényfényben nem tudom, de Isten igazából nem igazán tudják, hogy most elvek mentén hogy kellene élni, vagy hogy elvek, nem is az, hogy kellene. Nehéz ezt annak megfogalmazni, aki nem tudja, hogy mi ez. Most tudom, hogy sokan azt gondoljátok, hogy nézzétek ezt a videót, hogy most hogy ne tudnám meg, ne vicceljünk, mert nincs olyan ember, de rohadtul higgyétek el, hogy az emberek többségének halvány fingja nincs erről. Tehát, hogy mi az, hogy valakinek elvei vannak. Kezdjük azon, és most tényleg nem bántásból, kezdjük azon, hogy a nők, hát nem is tudom, én még nem találkoztam olyan nővel, aki ezt így tudná. Ami nagyon nagy szó tekintve, hogy olyan iskolába jártam, ahol 1200 lány volt, és 40 fiú, vagy valahogy így, de szóval iszonyat lányok voltak. Egyrészt, mert ugye közgazdaságiba jártam, stb. Nem, a nők miért nem tudják? Azért nem tudják, mert őket nem így nevelik. Tehát gyerekkoruktól egy nő, egy lány, akár egy kislány nagy eséllyel nem találkozik azzal, hogy elvek. Én azt gondolom, hogy ha csak a faterje nem volt olyan, hogy ezt nagyon emlegette volna, vagy nagyon megemlítette volna, nem találkozik vele, mert őket nem így szocializálják. Nem tehetnek róla a nők, nem így szocializálják őket. Nem erről szól az életük, hogy elvek mentén kellene bármit is. Na most ilyen, de hogy most példákat említsek, és akkor talán kézzelfoghatóbb lesz az egész, hogy miről dumálok. Nagyon érdekes, de ilyen elv lehet például a hazafiasság. Tehát, hogy valaki ahhoz tartja magát, hogy akármi is lesz, ő úgy éli az életét, hogy a hazafiasság az benne legyen és rendben legyen, és ő hazafias érzelmekkel fog megközelíteni mindent, és azt gondolja, hogy ha mit tudom én, ellenség fenyegeti az országát, akkor igenis neki kötelessége mondjuk bevonulni. Mondjuk ez így Amerikában, ugye, az USA-ban mondjuk erre van lehetőség, hát ugye itt más, mert itt vezényelnek az európai modell szerint. Alapvetően, hát persze itt is van szerződéses állomány, stb. Tehát most csak az van, de itt is az van, hogy tartalékosok vagyunk mindannyian jó felmenni, és akkor gyakorlatilag bármikor beívhatnak háború esetén, vagy ilyesmi, úgyhogy jó, tehát ezt most hagyjuk, annyira nem boncolgatjuk. A lényeg az, hogy például ez egyfajta elv, hogy már pedig ő ehhez ragaszkodik. Nekem például milyen elvem van, egyet hadd mondjak, azt nagyon kiemelném. Egyik ilyen elvem az, hogy én mondjuk kicsit konzervatívnak is vallom magam. Tehát azért azt vágjátok, az előző videókból is elmondtam, hogy kicsit liberális és nagyon nyitott, de ugyanakkor a konzervatív elvek, tehát valamihez kell, hogy tehát
kell, hogy az embernek legyenek elvei, én azt gondolom. Tehát valamihez tartani kell magát, mert különben mi a frász? Akkor van az, hogy mint ezek a 10 éves fiatalok, hogy semmi, tehát tök mindegy neki, tehát halál mindegy neki, legyen valami, az jó, tehát beérünk bele a világba, semmiféle elfez nem, tehát tök mindegy milyen elfez, de valamihez tartsd már magad, te szerencsétlen, legyen már tartásod. Tehát egy férfinak én azt gondolom, hogy az elvek egyfajta tartást adnak. És azok magában kell, hogy kialakuljanak azok az elvek, nem úgy, hogy most ő választ, mint a vallás, ez elmebaj. Tehát nem választjuk az elveket, hanem átgondoljuk az életet, átgondoljuk, hogy mi hogyan állunk dolgokhoz, és átgondoljuk, hogy mi az, amihez akkor is tartani akarjuk magunkat, hogyha kutya kovászik, vagy nem tudom, mi történik, akkor is, ám bátor el lehet elvektől térni, arra majd mindjárt rátérek, csak elmondom, hogy akkor például én milyen elveket vallok. Egyet kiemelnék, és azt hiszem, hogy nagyjából más nem is terveztem ezekből elmondani, az pedig az, hogy én nem vagyok senkinek a rabszolgája, és nekem sem rabszolgám senki. Ez egy elég erős elvem. Tehát én sem vagyok senkinek a rabszolgája, és én sem tartok rabszolgát, tehát nekem sem rabszolgám senki, azt csinál mindenki, amit akar. Én tőlem aztán. Na most ez mondjuk jellemzően a munkahelyen jön ki egyébként, hát mondjuk a jellegéből adódóan. Ez a munkahelyen tud mondjuk kijönni. Biztos vagyok benne 100%-ig, hogy nagyon sokan, talán mindannyiótok ismeri a jelenséget, aki munkahelyen dolgozik, de talán még a tanulók is, hogy vannak egyes olyan emberek, akik vagy döglusták, vagy hát általában lustaság ez, vagy egész egyszerűen olyanok, hogy ők ezt így megszokták, hogy kihasználnak másokat, és ugye, ha jó fej vagy, tehát segítséget kérnek, először úgy kezdődik a több dolog, hogy segítséget kérnek, aztán ha jó fej vagy és segítesz egyszer, segítesz kétszer, segítesz háromszor, és egyszer csak azon kapod magadat, hogy már te végzed az ő munkáját. Na, hát az ilyen emberek azok azért, az, hogy felbasznak agyilag, az a minimum. De hát mindenkit felbasználnak nyilván, tehát senki nem szeret a másik rabszolgája lenni. Hát a másik dolog pedig az, hogy nem hagyom nekik magam. Tehát ezeknek nagyon csúnyán beszoktam olvasni, illetve el szoktam mondani, hogy te figyelj, arra, hogy de nem. Tehát nem vagyok a rabszolgád. Csináld meg a munkádat. Ugye az a normális felállás, hogy mindenki foglalkozik a saját munkájával, vagy munkájával, mindenki tudja a dolgát, nem igaz, hogy nem tudja a dolgát, mert tudja, hogy mit kell csinálnia. És az, hogy ő rátolja az ő munkáját a sajátod mellett, meg nem csak ő, másik 4 ember is, mert ez szokott lenni, ha hagyod magad, és ő meg egész nap herevere, majd Zsoltika dolgozik helyette. Hát nem, hát nagyon nem. Értitek? És akkor mi van, hogyha nem csinálod? Jaj, mert te nem segítesz. Na ez a legundorítóbb. Ez már féregség. Ez konkrétan féregség. Ezek az emberek betegesen lusták. Betegesen lusták, fel kell velük szépen ismertetni, el kell neki magyarázni, szépen leülök vele beszélni, ha úgy van. Egyébként most is van egy ilyen ember tutira, aki ezt csinálja, ővel is szépen le fogok ülni, és el fogom neki magyarázni, hogy figyelj, te pontosan tudod, hogy ilyen vagy, te pontosan tudod, hogy mit csinálsz velem, vagy mit szeretnél, tehát hogy ezt műveled, nagyon sürgősen hagyd abba, mert nem fog működni. Aztán, ha nem szeretnéd, hogy elküldjelek megint az anyádba, akkor ne csináld. És ennyire egyszerű. Meg kell szüntetni azt, amit csinálsz, mert ez rossz, amit csinálsz. És ennyire egyszerű. Meg kell szüntetni a tevékenységedet. Ez irányú tevékenységedet szépen megszünteted, és akkor halál jóba leszünk. Minden oké lesz. És akkor meg fogsz szűnni, nem fogok majd így beszélni. Tehát, mert ugye ezeket az embereket azért elég sürgősen elküldöm az anyjába, amikor látom azt, hogy na most már ez pofátlanság. Tehát most már nagyon durván pofátlanság, mert azért ezt lássuk be, hogy ez az. Tehát áttolni a másikra a melódat úgy, hogy meg egyáltalán nem. Csinálja meg, végezz el, az az ő dolga, kész. Semmi közöm hozzá. Intézz el, nem fogok mások helyett dolgozni. Elég nekem az én munkám. Jó? Tehát ez minden munkahelyen, gyerekek, nem voltam még olyan helyen, hogy ne lett volna ilyen ember. 1000. Lusta dolgozni, baszik a világra, majd Zsoltika úgyis megcsinálja, Zsolt. Ja, igen, az szép még, most nem ez van, de volt előző munkahelyemen olyan, hogy jaj, hát mert te olyan gyorsan megcsinálod, meg te olyan jól értesz hozzá, neked ez semmi, neked ez 10 perc, én meg csinálhatom egy napig. Bazd meg, akkor csinálj egy napig. Hol érdekel engem, hogy hány napig csináld?
Ha nem értesz hozzá, nem vagy kompetens, húzzál anyádba. Húzzál anyádba. Akkor miért dolgozol itt? Azért, hogy más dolgozzon helyette, te meg fölveszed a fizetést. Értitek már? Az elvek segítenek abban, például, hogy nemet tudjál mondani. Tehát egyszerűen simán megmondod az ilyen pofátlanságokra, hogy nem. Tehát, de hogyha nincsenek elveid, ha nem tartasz ki bizonyos dolgok mellett, amikben hiszel, és itt most tényleg hagyjuk már a vallást. Tehát a vallás az egy nagyon speciális dolog. Tehát ide most sok vallásos biztos bekerül, hogy na hát akkor a vallás meg... Nem. A vallás az egy speciális dolog. A vallás az a butaságnak a terjesztése. Eleve erre lett kitalálva az egész. Gyökereitől erre lett kitalálva, és ezzel hagyjuk. Tehát most a vallás témában hadd ne menjek bele, fogok majd, de ahogy említettem nektek, van erre olyan személy, akire nagyon felnézek, meg hát felnézünk általában ateisták itt Magyarországon, és hát már magyar, nem Magyarországon él, de majd őt fogom bemutatni nektek ezzel kapcsolatban, hagyjuk most a vallás témát. Tényleg csak akarom mondani, hogy aki vallásos vagy ilyesmi, az nehogy már kezdjen nekem ezzel jönni, hogy a vallás is ilyen elv. Nem, rohadtul nem. Szóval, az, hogy valamiben hiszel, az nem egyenlő a hittel. A hit, az pedig nagyon nem egyenlő a vallással. Nagyon. Tehát azzal a hittel, a hit szónak több értelme van. Na, de mindegy. Tehát én ugye most erről beszélek, hogyha te hiszel, tehát kitartasz egy elv, mert nem is jó rá az a szó, hogy hiszel benne, nyilván hiszel benne, hiszen azért elved. Miért nem ölsz embert? Ezen gondolkodj, miért nem ölsz embert? Azért nem ölsz embert, mert a törvény tiltja? Akkor veled óriási probléma van, barátom. Tehát kicsit belegondolsz, ez is egy elv. Nem ölök embert elvből, mert hát basszus kulcs. Ez egy élet, meg stb. Értitek? Van, aki ugye állatot, meg egyáltalán, tehát aki egy hangyára nem lépne rá, még arra is vigyáz, mert ő neki az elve. Az elve az, hogy ő hogy vigyáz az állatra, mert ez egy élet. Tehát egy életet nem old ki. Ez is egy elv. Tehát így is lehet élni, gyerekek. Tehát azért mondom, hogy az, ha elveid vannak, jó, tehát akkor térjünk rá arra, hogy ugye az elvek feladása. Az, hogy elveid vannak, az nem azt jelenti, hogy akkor így. Tehát, ha már a vallásra utalgattam, akkor megint utalok, tehát nem azt jelenti, hogy bigot vagy. Az elveid mellett való kitartás, az egy pozitívum kell, hogy legyen mindenképpen. Tehát az nem azt jelenti, hogy ne lehetne tőle eltérni bizonyos esetekben, sőt, ugye amikor, ahogy fejlődik a tapasztalatod, tehát több információt gyűjtesz be az életed során, stb. Változnak az elveid is. Változhatnak. Teljesen jó. A lényeg csak az, hogy tartsál ki mellettük. Mert az elveknek ez a legfontosabb tulajdonság, hogy kitartunk mellettük ettől elvek. Vannak olyan speciális esetek, tehát ettől elvek meg ugye szokták azt mondani, hogy a kivétel erősíti a szabályt. Vannak olyan speciális esetek, amikor igenis el kell térni bizonyos elvektől. Például nem ölsz embert. Jó. Holnap bevonultatnak a katonaságba, mit tudom én, az országodat fenyegeti valami iszonyatos veszély. Tehát bevonultatnak a katonasághoz, ott is megcsináltad, mondjuk ugye látjátok, hogy mennyire föl van a világ készülve arra, hogyha valakinek elvei vannak, na de hát ugye az más kérdés, hogy ugye általában vallási alapon, stb. De mindegy. És az is fel van készülve, a katonaság is akár erre, hogy nem kell embert ölnöd, mert mondjuk mehetsz, mit tudom, milyen a hattába, vagy valami, mész főzőcskézni, meg mosogatni, meg ilyenek. Hogyha te azt mondod, hogy te nem akarsz fegyvert fogni, mert neked elved az, hogy te nem ölsz, te nem akarsz embert ölni. Ezt azért nem erőltetik egyébként a katonaságnál, mert aki nem akar embert ölni, az nem fog embert ölni. Tehát annak hiába adnak fegyvert a kezébe, az nem ér semmit ilyen szempontból. Nem értitek, tehát az nem ér nekik semmit, hanem az történik, hogy akkor egy fegyvert elpocsékolnak. Tehát azt inkább olyannak adják, akinek nincsenek ilyen aggályai. Jó? Tehát az a lényeg, hogy ott de most van az az idő, amikor már a hattából is benyomnak, mert mit tudom én, szarul áll a helyzet, vagy mit tudom én. Tehát van az az idő, amikor föl kell adnod az elveidet, és igenis,
vagy ők, vagy te. Sajnos ilyen az ember, harcos természet, és akkor tényleg azon, hogy vagy ők, vagy te. Vagy például egy olyan szituációban, tessék, önvédelem. Arról már ugye csináltam videókat, és bizony, az is egy olyan szituáció, elé toppan valaki, és akkor ugye beszéltünk itt a gázpisztolyos megoldásról, stb. Bizony van olyan szituáció, amikor fel kell adnod azt, hogy mondjuk te nem... ugye meséltem egy liberális barátomról, aki konkrétan azt mondta, hogy ő akkor meghal, vagy ő akkor elfut, vagy ilyesmit. Tehát igazából tartja magát az elveihez, hogy ő nem bánt senkit, mert nem tudna bántani senkit. Ezt én gyengeségnek tartom, ez teljesen mindegy, de azt viszont tisztelem, mert hogy ez egy tiszteletre méltó dolog, ezt megint hadd említsem már meg, hogyha valaki ragaszkodik az elveihez. Tehát azért valahol ezt tiszteletben kell tartani, meg hát még a tiszteletben tartani, meg a tisztelni, majd erről is beszélek. Ez nem ugyanaz ez a kettő. És a magyar nyelv, meg a magyar ember rohadtul keveri a kettőt. De mindkettő, tehát tiszteletben is kell tartani, ha valaki ragaszkodik az elveihez. Én azt gondolom, hiszen látjátok, még a katonaságnál is tiszteletben tartják, pedig az egy eléggé masszív szervezet, ott nem nagyon ugra-bugra, ott azt csinálod, amit mondanak, de még az is tiszteletben tartja, mert azt mondja, hogy rendben van. Tehát neked mondom, azért van ebbe egy kis ilyen, hogy pocsékolnák csak az rád, hogyha úgy van. A másik oldalról pedig én speciál tisztelem, már csak azért is, mert mint akinek vannak elvei, és ementén él és nem enged belőlük, mert egyrészt én is ilyen vagyok, meg másrészt ez annyira kihalóban lévő dolog, gyerekek, hogy ma már ennek örülni kell, hogyha ilyen van. Az más kérdés, hogy nem értek vele egyet, meg hülyeségnek tartom ezt az elvét a magam részéről, de az az én dolgom, nem az övé. Ez megint egy jó kis jellemzője ennek a dolognak, hogyha valakinek elvei vannak. Az, hogy a te elvek mentén élsz, tehát azért ezt is szeretném elmagyarázni, hogy az elvek mentén és az nem azt jelenti, hogy akkor most csak elvek mentén élsz és semmi más, tehát nem gondolkodsz, meg nem csinálsz semmit. Érted? Hát eleve kell, hogy gondolkodjál ahhoz, hogy átértékeld az elvedet, és mondjuk el tudjál bizonyos esetben térni tőle. Tehát az eleve gondolkodnod kell. Meg hát át kell értékelni, mert hiszen új szituációkba kerülsz az életedben, meg új dolgok érnek mindig, tehát nem egyforma mindenhol a szituáció. Nem azt jelenti, hogy csak elvek, hanem azt, hogy vannak elveid. Tehát nem azt jelenti, hogy csak elvek mentén élsz és kész, nem, dehogy is. Hanem azt jelenti, tehát nem egy ilyen teljesen ilyen, tényleg szemellenzős idiótára kell gondolni, hanem ettől függetlenül te bármilyen nyitott lehetsz, meg bármire, sőt az a jó, én azt gondolom, hogyha nyitott vagy a világra, és befogadod az új információkat, és ennek alapján aztán átértékeled szépen az elveidet. Ez nagyon fontos. Nagyon fontos. Hogy az új információk alapján értékeld át az elveidet. Hogy az áll-e még annak tudatában, amit már tudsz a világról, állnak-e még azok az elvek? Ez csak így működik. Mert különben hülyeségekhez fogod tartani magad. Tehát tényleg az, hogy buta elveket. Az elv az nem azt jelenti, hogy ez egy nagyon okos dolog, tehát önmagában. Tehát vannak itt elvek ám, tehát ugye tudjátok, hogy az iszlámban is van, aki ilyen elvet van aki olyan elvet val. Jó, most vallási elvekről beszélünk, amit már nem is elvnek hívunk, de most mindegy, tényleg nem akarok nagyon a vallás felé elmenni, csak értitek, tehát ott is van ezerféle gondolkodásmód, és hát vannak köztük hülyék, akik tényleg rendkívül buta elveket vannak, azért, mert nincsenek meg az információik, vagy egyesek szándékosan eltitkolnak előlük információkat, hogy szándékosan dezinformálják őket, ugyanúgy, hogy minket is. Úgy, ahogy ezen az oldalon is az iszlámról mindenféle terroristának beállítják őket, stb. És az emberek, mivel mindent leegyszerűsítenek, azt hiszik, hogy minden iszlám vallású ember terrorista, pedig csak buta, mint a többi vallásos ember, de azt most hagyjuk. Tehát szóval buta, és ez megint egy olyan dolgot mondtam, hogy megint félreértésekre adhatokat, nem minden vallásos ember buta, van, aki egyszerűen beleszocializálódik és belehúzzák, na de lehetne magától annyi esze, meg magához való esze, hogy aztán később rájön, hogy ez fasság, de mindegy, ezt most hagyjuk. Mindegy, ezért mondjuk egyszer jó, hogy így bependítek egy-két dolgot, mert legalább akkor mondom már, amikor majd beszélek erről, akkor lehet, hogy nem lesz újdonság egyrészt, másrészt meg, hogy hogyan gondolkodok én ezekről a dolgokról. Másrészt meg azért jó addig is kicsit bent tartani
kis tudatunkban ezt a dolgot. Szóval ezért mondom, hogy nem azt jelenti, hogy szemellenzősen, igenis nyitottnak kell lenni a világra, és átgondolni, stb. És nem feltétlenül lehúrogni azt, akinek elvei vannak, hogyha észreveszed, hogy valaki ilyet kijelent, mint hogy a profizmusról is mondtam, hogy kirögtek, illetve a szakmákkal kapcsolatban kirögtek a Facebookon idióták, mert hát erre nem lehet mondani, mit mond az én ember az idióta. Hanem igenis figyelj oda rá, és hogyha például neked nincs ilyen elved, vagy ilyesmi, lehet tanulni az idősebbektől, az elvek tanulhatók. Eltanulhatók, elleshetők, elnézhetőek egymástól, idősebbek, akikre mondjuk felnézel a családodban, rokonságban, barát, idősebb barát. Én rengeteget tanultam idősebb barátoktól, akik tapasztaltabbak voltak jóval, mint én, és szintén vannak elveik mai napig, és ez nagyon jó. Én nagyon sokat tanultam tőlük. Tehát azért mondom, hogy ez elleshető, úgymond, átvehető nyugodtan, nem copyrightos. Ő is valószínűleg lehet, hogy átvette valahonnan, nem feltétlenül saját magában alakult ez ki. Úgyhogy érdemes figyelni rájuk. Meg olyan emberekre esetleg, tehát nem is idősebb, most ez nem feltétlenül a fiatalokra gondolok, ugye idősebb korosztályban is tudom, hogy rengeteg mindenkinek nincsenek egyszerűen elvei. Van olyan is, aki nem tud róla, hogy ő neki ez elvei vannak, csak van a fejében valami, amihez azért szokta tartani magát, ragaszkodik hozzá, és nem is tudja, hogy az elv, hanem egyszerűen csak így él. Ilyen mindenféle, sokféle ember van.